Berci vagyok, és itt van velem Ábel. Sziasztok! És Isti. Sziasztok! Most Isti nincs velem, csak Ábel, mert most nemrég jött föl Skype-ra, és az miatt. És klánba fogok menni. Meg én is. Hát te nem biztos. Dehogy is nem. 13 éves kor kell, én 12 vagyok, tehát engem bevesznek. Engem meg biztos, hogy akkor nem. Na jó, hát én most egyébként is csak annyit csinálok, hogy bemegyek és sportolok és kész. Na jó, T150. Igen. Nigériában vagyok. Hozzá. Ó, T150 nem leszünk ki. És emberek, 5 napig nem lesz videó. Igen. Sajnos. Hát, Hát Ábel, mindenkinek el kell mennie nyaralni. Nekem meg kiszedték a lövészárokat, akadj meg AT8. Nekem már Lövészáró. prémium napom van. Mi? Prémium napom van. Hogy? Küldetést teljesítettél? Én nem tudom, mert én egy darabig nem voltam itthon, ezért Áú, T150. a bátyám szerezte. Míg én nem voltam itthon. Miért hol voltál? Amerikában. Nem, egy erdő mellett egy tisztáson sátoroztunk. Jaj, de nem romantik. És ez ronda. Nem romantikus a sátorozás. Hehe. Au, au, Én utálom sár. au, au. Meghaltam. Hát ez a videó sajnos csak ilyen rövidke. Talán még egyet tudunk menni, az 5-össel lesz, és kész. 5-ös. És tényleg utána fiúk, lányok, én mennem kell nekem. Mert tényleg. Elindulnak a nagy útra. Ja, hosszú út. 14 óra. Jó sok lesz. Na, rakjad be, Ábel, te is az 5-ösödet. Egy 3-assal megyek. Akkor ez most szivatás lesz számodra, Ábel. Nem baj. Na. Kinél megy ez a zene? Nem nálam a 100%. Kapcsolt ki? Most. Isti. Jó, Vadász repülőkbe ilyen zenéket hogy tudsz hallgatni? És emberek, megvan az 5-ös löveg a Su-76-ra és a általános sebzés 100 és 200-a. 6-os az pedig... és én meg egy lövésből meg tudom ölni. Igen. Yes. Jó, mert én egy 3-as vagyok, te meg egy 5-ös. Aha, de te is egy pár lövésből meg tudsz ölni. Igen, 4 darab vagy 5. Annyi az előnyöm, hogy gyors vagyok. És Hát pontos. nálam nem vagy gyorsabb. Igen, ő itt 4 íjású kell, a tesójáé. Hogyha nézed, akkor büntesd meg, mert folyamatosan össze-vissza fejlesztgetett. Isti. De jó tankokat fejleszget ki, nem? Nem jó tankokat. Jó, gagyi tankokat. Én vagyok a nagy menő, kilövök mindenkit, úgyhogy most... Én lőlek ki téged, Ábel. Isti, gondolkozok, hogy meglőjelek-e. A kávé egyet 2 lövésből meg tudom ölni. 2 darab lövésből. Sziasztok emberek, segítség, ne halljak meg, ne halljak meg, ne halljak meg! És megöltem! Te ölted meg! Én öltem, hát nézd meg, te kurva anyád! Jó, most bocsánat az emberek. Nem komplett, csak... Hát nem kompletten normális, hanem kompletten hülye. Vigyázz már innét, légy szíves, Isti. A nagy farodat ide toltad, és én meg nem tudok menni. Istenem, Azt mondtam, nem tudok múlkodni. az én kis holttestem. Olyan szép. Látom a holttestemet. Ez nem is az én holttestem. Baszki.
Igen, és ennek az átütése egy nagy lófügyi. Egy nagy lószar, annyit ér, mint egy nagy rakászfar. 104 a prémiumnak, tehát... Emberek! Aranygolyót kurvára nem vejetek a tankba. Nagyon szar. és még a headszerről is lepattanok. Tehát... Kakkantál. tudjátok, miért mondom. Ouch! Ember. Nem lesz meg, nem lesz meg, nem lesz meg. Persze kávé, nyugodtan battyogjál át itt szépen lassan. Nem siess. T10. Áú, vég, mindenhonnan lőnek. Na mindegy, fiúk, lányok, ez a videó ennyi is lett volna, lehet, és bocs, hogy ilyen rövid, de mennem kell. Sziasztok! Szia! Sziasztok!